Horváth László, Simon. Gregor kap egy kitűnő indítást. Gregor, hogy bízod a labdával ezen a talajon. Gól! Gyönyörű volt a beadás, és remekül érkezett a házi gólkirály Vukovics. Vezet a Ferencváros. 13. perc, Simon indít, Gregor tempóelőnyben, Lőrinc lekésett, aztán elkésik Német is, pontosan érkezik, 1-0 arányban vezet. És most a mozgékony emberekkel a kontrákra játszani. Köszönöm szépen. Lőrinc közben a labdával, vissza, fölé. Telek fejelte vissza, C, megismételheti. Német tisztán, és ott az egyenlítő gól. Itt viszont a Ferencváros hibázott már, mint a védők. Horváth Ferenc egyenlít. A másik házi gólkirály. Mindössze 2 perccel a Ferencváros gólja után teljesen tisztán, 6-7 méterre a kaputól. Szinte kérdezni az ember, hogy hogy lehet valakit ennyire tisztán otthagyni. Át kell hozni a... Zimmermann helyzetben lőhet is, inkább íveli, kipattanó labda Kuznyecov. A lényeges dolog, hogy melyik térfére tudjuk átvinni a játékot, a Fradi Zimmermann lövése még egyszer nem volt veszélytelen, hogy Seiler középre ütötte a labdát. C következik tehát, 17. Kirúgás adja. Jó a beívelés, Takács megtolja még, Seiler vetődik ki, kipattan a kapusról, Telek. Most kezd fölengedni a talaj, az a bizonyos felső 2-3 centis réteg, azért csúszkálnak. Horváth László gólhelyzetben, Horváth László! De parázs kis meccs lett belőle az első, 5-6 perc ismerkedése után nagyon belültek a csapatok. Horváth László még megtolhatja, igazíthat, aztán a lövés már nem jön be. Takács, na nézzük, mire mennek egymással. Ez kitűnő, Horváth Ferenc megtolja és földobja magát. Látványosan bevetődik, szó nem lehet a szabálytalanságról. Hosszan szökteti magát és földobja. Ács alaposan megforgatja a védőket, C érkezik, remek lövés. Tudatosan kínálta föl a második hullámban érkező. Itt látja meg, hogy jön C, és jó a lövés is. Lövőhelyzet Lipcsei, Mitring. Köszönöm. Helyzet viszont van, Csigán a 16-oson belül, Csigán rosszul gurítja be, Mitring fogja még a második fejet, és harmadszorra is övé a labda. Vezetési alkalmat szalasztott el a Ferencváros. Csigán teljesen tisztán, és eldönti, hogy rálövi, de hát nagyon kisodródva belsővel, előtlenül Mitring, itt jön az ismétlés, Lisztes, ez is a kapusé, és a visszapattanó is. Meneti elégedettség, hiszen itt van Gregor gólhelyzetben, Gregor, beleér Mitring, és kikotorják még. A gólszerző Horváth Ferenc volt az, aki megmentette most már az újabb óriási helyzet után a kaput a góltól. Gregor ballábbal ráteszi, Mitringen lelassul a labda, és Horváth Ferenc rohan vissza és rúgja ki a labdát. Itt a szöglet, Mitring elmegy, Kuznyecov, tehát Csigán helyzete után egy újabb 100%-os zicser, Simon. Kuznyecov lőheti rá. Ez sem volt 11-es. Addig ezt a kis szünetet kihasználva, a női két még mindig jól látja meg a lehetőséget középen, sőt ez is zicser, Takács lövi el, Seiler beleér, és még visszatett Tíber középre, Horváth leveszi, ráfordul, és gól! A második gólja, második félidő, harmadik perc, Horváth Ferenc gyönyörűen csinálta. Seiler már óriási bravúrral véd egyet, itt Horváth tette ki a labdát Takácsnak. Ez az első Seiler bravúr, aztán utána mennek még, Tíber visszaemeli, és fél fordulatból eldőlve Horváth Ferenc nagyon-nagyon szép gólt lő. Ez klasszikusan szép megoldás, ahogy rádől a kapus tehetetlen, mire észreveszi a labdát a kapufáról, bepattan.
Ez már lőtávolság, le is vágódik. Lipcsei, ismétlés, de lövés volt, és szép védés. Ez jó Nagynak, hosszan veszi át, így meg Csigané fölé. Nagy, Keller. Telek nagyon egyedül volt, C lövi el, Seiler. Áll német középütt és horvát. Seiler nem találja el, Tíber, és kivágják. Zimmermann lendületből vissza, ez már mellé. Kapus saját játékosával ütközik, nem éri el, Tíber fejeli rá, azonban mentenek. Ezek jó átadások, C teszi vissza Zimmermann, helyzet, Kovács, illetve Horváth Ferenc, mestervállalmas, 3-1. Horváth Ferenc a mérkőzés hőse. Gyönyörű a támadás, Zimmermann C adogatás, Zimmermann be, Horváth mesterien érkezik, és gyönyörű szép gólt fejel. Második félidő, 28. perc, egy nagyon szép, tudatos akcióból növeli előnyét a Videoton Waldham. Horváth 3 gólos. Ez jó, lövőhelyzet is, Kovács ellövi, Mitring, ott az ismétlés, az már kimegy. Ebben az akcióban benne volt a gól. Más kérdés, hogy benne is maradt. Kovács elszakad a védőtől, és habozás nélkül, ahogy kell, lövi is. Őrinc, Lipcsei indul meg, és Gregor vágja fölé. Még ott a lehetőség, Lipcsei emel, és éppen csak fölé, új heggyel Mitring hozzáér. Nem is volt rossz elképzelés.